Ez a ház 1973-ban épült, az Orfeó együttes, egy művészegyüttes építette, színház és lakás céljára. Hatalmas terei vannak, de annak idején a művészeknek kevés pénzük volt arra, hogy azokat a hőhidakat, amiket beépítettek ebbe az épületbe, rendesen leszigeteljék. A háznak minden téglája kézzel öntött mészkőtégla, amiben belül föld van, márk, és nagyon jó hőszigetelésű maga a tégla, de gyakorlatilag azok a betonkoszorúk, amiket beletettek, azok nagyon rosszul hőszigetelnek. Ugyanígy az ablakok környéke nagyon vékonyra sikerült. 10 éve lakom ebben a házba, és hatalmasak a rezsiköltségek az emelkedő energiaárakkal, ezek is nagyon megugrottak. Szinte teljesen tarthatatlan már az az összeg, amit ki kellett fizetni a téli fűtésekre. Egyáltalán nem áll arányban abban a költséggel, ami egy ilyen szigetelésnek az ára. Úgyhogy idén úgy döntöttem, hogy ezt megcsinálom. A ház teljesen természetes alapanyagokból épült, tehát az összes bútor, berendezés fából, természetes anyagokból készült. Teljesen idegenkedtem attól, hogy ilyen polisztirolos megoldást válasszak. És ekkor jött az a lehetőség, hogy a Terra Novánál találtam a kőzetgyapotos szigetelésüket, ami teljesen megfelel ezeknek az elvárásoknak. Nemrég a tulajdonos megkereste az egyik kereskedésünket, szeretett volna hőszigetelő rendszert föltenni, viszont mindenféleképpen természetes anyagokban szeretne gondolkodni, és a kereskedéstől megkapta a mi elérhetőségeinket, így kerültem én ide. Kijöttem helyszínen, itt átbeszéltük a lehetőségeket. Tulajdonos az ásványgyapotos hőszigetelésünk mellett döntött, ez a Weber Ten Prestige rendszer, ami egy ásványgyapotos rendszer, egy szilikát fedővakolattal, teljesen pára áteresztő tulajdonságokkal rendelkezik. Ennek a Prestige rendszernek ez a homlokzati kőzetgyapot, a hőszigetelő eleme, erre kerül, ez egy Prestige ragasztóba, és befúrással kell rögzíteni, téplizni kell. Erre megy 2 réteg lettelés, egy hálós üvegszövettel megerősítve, ezt lealapozzuk, és rákerül a tulajdonos által kiválasztott szín, a külső homlokzati vakolat. A Weber gyakorlatilag az egész projekt és a kivitelezés folyamán segíti a kivitelezőt, amennyiben nem dolgozott még ilyen anyaggal. Akár egy mintafelületet is készítünk, vagy hogyha úgy szükséges, akkor a kivitelezőt folyamatosan támogatjuk szakmai tanácsadással. Azért a Weber Terra Novával dolgozunk, mert folyamatos a tanácsadás, az anyagok ellátottsága az mindig jó, mindig időben megkapjuk az anyagokat, és bármilyen esetleg fölmerülő problémát mindig sikerül megoldanunk. És szeretjük a Weberes anyagokat, mert jó velük dolgozni, és a minőségükkel garanciát tudunk vállalni a munkáinkra. Nem 1 vagy 2 évre vásárol a megrendelő egy ilyen rendszert, hanem 15-20 évre, és ezért feltétlen fontos, hogy megfelelő minőségben történjék a kivitelezés.